magyar gasztronómia világhírű, tudjuk mi, nyilván más nem. Ahhoz, hogy még jobban megismerjék ezeket a fajta funky dolgokat, amik Magyarországon vannak, szükséges az, hogy kilépjünk ezekből a határokból, beszélgessünk emberekkel, külföldön főzzünk nekik. Mi más lehetne az első, legalkalmasabb helyszín, mint Erdély? A parajdi sóbányába tartunk, 120 méter mélyre. A Michelin csillagos szolcsapata különleges vacsorát szervez a székelyudvarhelyi Páva étteremmel közösen, kilépve ezzel a nemzetközi porondra. Ismerjék meg a nevünket, ismerjék meg a magyar gasztronómiát, lássák azt, hogy túl vagyunk a gulyáslevesen, azt, hogy mi is próbálunk felnőni ahhoz a fajta haladó szellemiségű gasztronómiai evolúcióhoz, ami a világot jellemzi. Parajdon van Európa egyik legnagyobb sóbányája, erről kapta a tájegység a Székely-sóvidék elnevezést. Évekkel ezelőtt merült fel egy különleges vacsora ötlete. A Szoltnak akkor még nem volt Michelin csillagja, de egy erős, hagyománytiszteleten alapuló konyhája már igen. Erdély azért is egy nagyon fontos helyszín, mert ahol nincsenek akkora hatások, nemzetközi értelemben, turizmus, ott sokkal jobban megmaradtak azok a fajta régiós elemek, amik nagyon fontosak. Tóth Szilárd séf hónapokkal ezelőtt egy hetes tanulmányútra ment Erdélybe. Ez alatt találta ki a 10 fogásból álló menüsort, majd kezdte el összeállítani és véglegesíteni a fogásokat a budapesti konyhában. Megsütötte a kenyeret nekünk az a néni, ezt a vert kenyeret, és utána vendégül látott minket egy bablevesre, és benne volt abban az egy bablevesbe az egész Szolt. Alapanyag használatban és abban a gondolatmenetben az teljes mértékben az a dolog, amit mi meg szeretnénk mutatni Magyarországból. A pityóka, azaz burgonya csukaikrával tálalva helyi ihletésű előétel. A pálinkát gyakran jutóróval és csukaikrával fogyasztják. Szilárd ezt egészítette ki citromfűvel, petrezselyemmel és égetett krumplival. A véreskrémes és a kecsketatár is fogás a Szoltban. A budapesti éttermi étlapról is szerettek volna mutatni valamit. Persze a tatár is kapott némi helyi színezetet, Gyergyószentmiklósi hurutot, ami az erdélyi örménymúlt egyik öröksége. Ez egy jellegzetes örmény ízesítő, amely tehéntejből és zöld fűszerekből készül. A vendéglátó a Székelyudvarhelyi Páva étterem. Ők a tudásukat, a lelkesedésüket és a két kezüket is adták a vacsorához. A kenyérfogáshoz ők szedték a rókagombát, és készítették a száraz érlelt szalámit. Mi nem egy fine dining étterem vagyunk, de attól függetlenül ugyanazokon az elveken alapszik nagyjából minden, mint a Szoltban. Hogyha valaki kérdezi, hogy mi az ászpoétikám, az az, hogy anyáink és nagyanyáink receptjeit bevinni éttermi környezetbe. Savanyú agyasleves, ami ugye sertés agyvelő. Tehát amúgy klasszikusan ezt a savanyú káposztaleves dolgozza fel, egy kicsit a mi értelmezésünkben, de szeretnénk egy kicsit demonstrálni, hogy azért ott, hogyha egy kicsit jobban hozzányúlunk az a gyógynövényekhez, vagy bármi máshoz, vagy innen emelünk be hozzá dolgot, egy kicsit kerek egészben látjuk ezeket a történeteket, akkor mégis mi tud ebből kikerekedni. A háromszéki káposztaleves a hideg füstön készült agyvelővel, császárhússal, édes és savanyú káposztával, ribizlivel, alföldi kamillával és rebarbara gyökérolajjal került a vendégek elé. Sikerült hozzájutnom egy olyan alapanyaghoz, amit azért nem gyakran tud az ember beszerezni, ez pedig a báránypacal. A főétel a báránypacal fagyús brióssal igazi különlegesség. Szeretek kézzel lenni, szeretem, ha a vendégeink az étteremben is kézzel lesznek, hisz ez is egy kapcsolat maga az étellel, és az az érzet, amikor otthon vagy. Tehát legyél otthon, légy bátor, egy étteremben is. Fogd meg azt a kenyeret, tunkold bele, ez egy fontos momentum lesz ennél az ételnél. A háziasszony szerepet önkéntesen Mautner Zsófia töltötte be. A gasztroblogger nagy rajongója a Szolt étterem szellemiségének. Az erdélyi konyhában számomra a leglenyűgözőbb ez a hiperszezonalitás, az a fantasztikus természetközeliség, az, ahogyan olyan nagyon természetesen áramlik minden az évszakokkal, ez az egyszerűség, ami a mai estében is megjelent. Pacalt, puliszkát, pityókát, krumplit láttunk, tehát hogy nekem nagyon tetszik ez az összhang, és úgy éreztem, hogy itt a helyem.
az én utamnak az egyik lépcsőfoka, amit nagyon szívesen járok, és amikor a vacsora végén belenézel az emberek szemébe, és szerencsével azt látod rajtuk, hogy igen, megérte ide eljönni, és én is azt gondolom, hogy megérte ezzel foglalkozni, és én is ettől több leszek, több lesz az, ami itt van a helyszínen. Ez egy értékteremtésnek az első lépcsőfoka. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, nyomj egy lájkot, vagy hagyj egy jó fej kommentet.